záró nyirádi futamon, mesélj, mi történt veled a hétvégén, hogy alakult a verseny? Nagyon jól alakult a verseny, hát a pálya egy kicsit eléggé rossz állapotban volt, végül nem is mentünk döntőket, de ez így jobban is kijött volna, mert már nem biztos, hogy a döntőt kibírta volna az autóm. Milyen ez az Astra kocsi? Megbarátkoztál vele? Megbarátkoztam vele, de azért ez nem az igazi. Hát ezt a pályát nagyon nem szereti, az ilyen körülményeket, jó mondjuk melyik autó szereti. Egész jókat lehet ezzel is menni, sikerült a 8. helyet megszereznem vele. Túl vagy a második szezonodon a rallycrossban, most már elmondható, hogy értékeled ezt az idei évet? Nagyon jó év volt, igazániból ez tanuló évnek indult, több autót is sikerült vezetnem, és jövőre igazániból már a bajnokságot is komolyabban szeretném venni egy picit. Köszönöm szépen, gratulálok! Köszönöm.